Talajvíz tisztítása ex situ módszerrel. A kitermelt talajvizet egy víztisztító berendezésen keresztül vezetjük át, amelynek a mi esetünkben a fő részei a következők: a talajvíz kitermelésére szolgáló vízkút, ülepítőtartály, puffertartályok, a levegő szűrőberendezés, stripper tornyok. Nézzük a folyamatot az elejétől. A szivattyú elindulásával a kútból elkezdjük kitermelni a szennyezett vizet. A kútból a szivattyún, majd a gyűjtő csővezetéken keresztül egy zárt ülepítő tartályba kerül a víz, amit homokfogónak nevezünk. A homokfogó tartályba a víz áramlási sebessége csökken, ezáltal lesz lehető a víz könnyen ülepedő szennyezőanyag tartalmának leválasztása, azaz az ülepítés megtörténik. A kiülepedő anyagot a kúpok alján lévő csapon keresztül meghatározott időnként leürítjük. Innen a víz az első puffertartályba kerül. A kezelendő szennyezett vizet levegőztető, strippelő toronyba vezetjük, ahol esőztető levegőztetéssel növeljük meg az illékony komponenseket magával ragadó levegő érintkezési felületét és sebességét. Tartózkodási időt töltettel növeljük. A stripper tornyon áthaladó vizet egy másik puffertartályba szivattyúzzuk, és a másik tornyon keresztül megismétlődik a folyamat, majd végül az utolsó puffertartályba kerül, ami esetünkben a víz természetbe jutására használt puffertartály. A strippelő tornyon átáramlott levegő egy vízelválasztón keresztül áramlik tovább, ahol a levegő áramlása valamelyest lassul, így a vízcseppeket leválaszthatjuk. A levegőt egy szűrőberendezésen keresztül visszavezetjük a környezetbe. Ebben a példában a szűrőberendezésben aktív szén töltet található. Az aktív szén megköti a levegő által hordozott szennyezőanyagot. A kiárasztó tartályból a szivattyú a csöveken keresztül a szennyezés határán túlra kialakított tóba szállítjuk a vizet. Így a tómederbe megemelkedik a víz szintje, ami miatt a tóból kiszivárgó víz a szennyeződést a kút irányába tolja el, így nem terjed tovább a szennyeződés. Amikor a kútnál megszűnt a szennyeződés kimutathatósága, a kutat lekapcsoljuk és hagyjuk, hogy a kútba is megemelkedjen a vízszint. Ezzel a víztisztító rendszerhez közelebb lévő kút felé nyomja el a nagy víztömeg a szennyezettséget. Ekkor addig folytatjuk a víz tisztítását, amíg az előírt határértéket el nem érjük.